A teli pohárban ízes, zamatos bor. Kocintunk, köszöntjük egymást, dicsérjük a jókedvre derítő nedűt. Bor. Egy hosszú folyamat pompás végeredménye. Mi mindennek kell történnie ahhoz, hogy elégedetten hörpinthessünk a hegy szőlő termette drága levéből. Termőtalaj, megfelelő déli fekvés, hozzáértő telepítés, elegendő csapadék, érlelő napfény, kapálás és vidám, derűs szüret. Hordók és kiváló pince. Gondos, hozzáértő gazda. Így van ez a természet, és minden emberi alkotás sikeres végeredményével. Nem tévedtem el, a fesztiválról beszélek, mely úgy született, mint a teli pohárban csillogó értékes nemű. A fesztivál is egy hosszú folyamat pompás végeredménye, de megszületésének fél évszázados előzményeit nem könnyű nyomon követni. Én most ezt mégis megpróbálom. Megismertem a kórusist, amit a Feri szívesen szólaltatott meg, voltam ott próbákon, és akkor illett föl bennem, hogy hát ezzel a dologgal valamit csinálni kell, mert ez egyedülálló volt akkor a megyében. De példaértékűen egyedülálló, és kicsit kiemelkedően is. Ha Komlónak volt egy kincse, ami azt gondolom, hogy a szén mellett legalább akkora ütőerővel bírt, az tulajdonképpen a Kodály Fesztivál volt. Amikor külföldre mentünk Belgiumba a kórussal, ott is úgy emlegették a kinti kedves vendégfogadók, és ugyanezt mondták el a beszédben, hogy tudják, hogy ugye Komló a szérről híres, de legalább annyira híres a gyerekkórusról is. Igazából ez egy nagy összefogás volt az akkori város részéről, illetve a lakosság részéről. Egy az iskola, Feri bácsi, szülők, pedagógusok, és úgy mondjam, a város minden polgára részt vett ebbe a munkába. Én az elsőn úgy vettem részt, hogy beállított, ha jól emlékszem, NDK kórus, és zászló felvonás után odajöttek és reklamáltak, hogy ők nem szeretnének az NSZK zászló alatt szerepelni vagy felállni, mert hiányzik róla a címer. Hát mit tudunk csinálni? Műszaki emberként, kollégáimmal 3 óra alatt összedobtunk a zászló mindkét oldalára, ruhaszállítás, hajszállítás, mindennel, festéssel együtt 2 címert, lányok a házba felvarták. Hát így kezdődött, de ezt megelőzte az, hogy csináljunk fesztiválügyeletet. Ezt kell tudni, hogy abban az időszakban a városban nem igen volt telefon, a városházán volt 4 vonal. Hát ezt a 4 vonalat kellett kihasználni, erre telepítettük fel annak idején az ügyeletet. Az ügyeletet általában az akkori városi tanács tisztesei adták, fiatalok örömmel vették, ez általában egy 3 napig tartó folyamatos beosztás volt, különböző feladatokkal. Hát ez volt az első fesztiválom. A második fesztiválom szintén a fesztiválügyelet, és mellette a bolgár zászlóra címer gyártása, mert ott se volt címer. Hát jó, akkor csináljunk címert. Azt már odahaza csináltam éjjel. És akkor jött a fesztivál ideje, és az nekünk nagyon nagy kitüntetés volt, az, hogy újoncként fölállhattunk, egy-két művet énekeltet, azt hiszem mindenki a városháza előtti lépcsőn, és az nagy boldogság volt. Aztán az is nagy boldogság volt, hogy mi mindig a bolgár kórus kaptuk.
És akkor ebből kialakult egy oda-vissza baráti kapcsolat, és akik zárkózottnak gondolják a bolgárokat, nem azok, mert szívesen mentek a mi családjainkhoz. Az a rengeteg szülő, aki vendégül látta a gyerekeket, az mind kísért, emlékszem, zenekar vezette az utcán, a Kossuth-Lajos utcán végig, a csoportokat mentünk a főtérre, és a sok szülő kísérte. Úgyhogy tulajdonképpen tele volt az egész tér a vendégekkel, valami igazi örömünnep volt, ezt komolyan mondom. Rendkívül felemelő és nagyon szép volt. Én akkoriban a Kodály Zoltán Ének zenetagozatú általános iskolába jártam normál tagozatra, és akkor még a normál tagozatnak is volt gyermekkórusa, és mi is részt vettünk a gyermekkórus fesztiválokon. Az Összkarba énekeltünk, illetve szokás volt még akkoriban, hogy a különböző üzemekhez kimentek ugye a meghívott kórusok, és volt, ahova mi is kimentünk énekelni. Én még 4-5 évesen úgy vettem részt az első fesztiválokon, hogy itt aludt nálunk egy szegedi kisfiú, vagy egy kecskeméti kislány, vagy egy szolnoki kislány, és akkor elment a család meghallgatni, hogy az ő kórusuk hogy énekel, és nyilván a Kodály kórust is, aminek az én bátyám nem volt tagja, de ez a család életében nagyon szorosan benne volt, és azt hiszem nem csak azért, mert a szüleim is kórustagok voltak vidéken, és úgy költöztek ide a városba, hogy a kórus élet benne volt a köztudatban, hanem szerintem ez az egész város életében benne volt. Többször is alkalmunk volt vendégkórusok gyermekeit otthon vendégül látni több napra, és hihetetlen élmény volt az a tapasztalat, hogy ugyanazokat az énekeket tudjuk énekelni, ugyanolyan az érdeklődési körünk, ugyanazokat a gyermekjátékdalokat ismerjük, és rövid távú barátságok is szövődtek ezeken az alkalmakon, amik egy pár évig elkísértek még bennünket levelezés formájában, vagy tartottuk a kapcsolatot. A város apraja nagyja részt vett mindenben, emberek voltak az utcákon, integettek a teraszokról, az erkélyekről, és mindenki magáénak érezte ezt a fantasztikus dolgot. Hát először valóban csak arra gondoltunk, hogy szükebb körben mozogjunk, de aztán Ferenc volt azt hiszem, aki ezt javasolta, hogy hát próbáljuk meg a külföldre is kiteríteni az ajánlatunkat. És ez a kiterítés sikerrel járt, és jöttek úgy, hogy egyik helyen, megmondom őszintén, több volt a külföldi, mint a hazai. Hazánkban 1961-ben Debrecenben rendeztek először nemzetközi kórusversenyt, ahol minden kórus kategória képviseltette magát a gyermekkaroktól a vegyes korokig. Ezen a versenyen a legjobb magyar gyermekkarok közt mi is indultunk. Kórusunk 3. helyezést ért el. 2 zenetagozatos általános iskola kórusa előzött meg bennünket. A mi iskolánkban a tagozatosok még csak 3. voltak. Debrecen megyeszékhely, nagymúltú egyetemi város. A mi városunk az én gyermekkoromban 3000 lélekszámú furcsa kis faluska volt. A lakosság egyik fele őslakos, földművelő. A másik egyre gyarapodó, ide települő, bányai alkalmazott. Mi a magyarázat arra, hogy a nagymúltú és kóruskultúrában európai hírű Debrecen után csak az 1951-ben várossá nőtt Komlón létesült először Magyarországon nemzetközi gyermekkórus fesztivál. Mi bátorított egy kis kórust, annak iskoláját, a város vezetőségét és az illetékes minisztériumot, hogy a szépet ígérő gondolat terve megvalósulásán jöhetett. Valami furcsa ajándéka a sorsnak, hogy a 20-as évek kis települése a 3 tantermes iskolába járó alig 200 fős tanulótól 1972-ben eljutott a nemzetközi fesztivál megszervezéséhez. Hall Árpád iskola igazgatónak már a 20-as évek elején jó nevű kórusa volt.
Mikor 1937-ben felépült az új iskola, a belvárosi iskola, most a Kodályos iskola, két rendkívül tehetséges és ambiciózus kórusvezető tanár, Fekete Pál és Bartek József kórusa már megyei szinten elismert együttes volt. 1939-ben magam is énekeltem Fekete Pál kórusában Kodály műveket. Majd a 40-es években Cserháti Gyula emelte a kórus színvonalát, és az 50-es évektől Pécsi Géza kórusa már elérte a megye legjobb kórusa címet. Nagyon mélyen megmaradtak az emlékeimben, hogy kicsi gyerekként mekkora izgalom, meg mekkora élmény volt, hogy egy lengyel fiúcska ott lakott nálunk jó néhány napig. Én a Gagarin úti általános iskolába jártam, természetesen sporttagozatra, azonban ez nem vette kedvünket attól, hogy az akkor még meglévő iskolai kórusba is szerepeljünk. Az iskola akkor az a még meglévő Csehszlovákia kórusát fogadta, így nekem is olyan szerencsébe lehetett részem, hogy egy diáklányt vendégül láthattam, és részese lehettem ennek az eseménynek. Kórusfesztiválon részt vettem kétszer aktívan, kórusban éneklő tagként, és ez azért is volt nagy élmény, mert fogadhattunk gyerekeket a családnál, külföldiekkel ismerkedhettünk, magyarországi kapcsolatokat teremthettünk, nyaraltunk egymásnál, és mindamellett közösen énekelhettünk. Ugye ez hatalmas nagy élmény, a közös éneklés. 7 általános iskola kórusa állt föl az önkormányzat akkori tanács lépcsőjére énekelni 1 vagy 2 számot. 7 általános iskola. Komlón minden egyes általános iskolában volt kórus. Az a világ legtermészetesebb dolga volt, hogy a Lenin téren, ami most a Városház tér, ők kiállnak, énekelnek, hogy családok kórustagokat fogadnak, nem egyet, hanem többet, hogy pezseg a város legalább 3-4 napon keresztül, hogy a zenei szakmának a legjobbjai jönnek ide, hogy külföldről olyan együtteseket ismerhetünk meg, akik tényleg valóban nívósak, ugyanez vonatkozik a hazai kórusokra is, tehát nagyon-nagyon más idő volt. Akkor még minden iskolának volt kórusa, tehát emlékeim szerint az akkor működő valamennyi iskola kórusa szerepelt ezen a kórusfesztiválon, és vendégül is láttak külföldről, illetve hazánk több részéről érkező kórust. Nagy volt a készülődés, Komló nagyon összeszedte magát, sok jó külföldi kórust is magához vonzott. Egy kicsit később szokássá vált, hogy a kórusok a vendéglátó iskolával közösen rendeznek egy vasárnap délelőtti koncertet, mikor már vége volt a minősítéseknek. És a legszebb ilyen rendezvény nálunk akkor volt, mikor a Pesti Kórus jött el hozzánk, és a kolléganőm szakfelügyelő volt, ének szakfelügyelő, és nagyon sok felnőtt muzsikus vendéget is hívott az iskolánkba, szép számmal eljöttek. És köztük eljött az egyik általunk előadott műnek az zeneszerzője is, Balázs Árpád. Vittek magukkal olyasmit, amit nagyon megkedveltek, és ami számukra kuriózum volt. Hát elsősorban a Kodály és Bádos művekre gondolok. Ezeknek a színvonala ugye messze megütötte azt, ami a régi romantikus zeneszerzők kivételével, amiket ők hoztak. Tehát az a gyermekkori irodalom, ami itt megjelent az ő ajkukon, az nem volt azért annyira élvezetes és érdekes, mint a magyar muzsika. Én 1957-ben lettem a belvárosi általános iskola énektanára. 1958 májusában életem első kórus szereplésén a sors érdekes véletlenje folytán Kodály Zoltán is ott ült a közönség első sorában. A mester megdönthetetlen tekintélyét bizonyítja, hogy kíséretében ott volt a minisztérium képviselője, a megye és a város vezetője,
a megyei és a városi párbizottság képviselője. Évtizedekkel Bodállyal kötött kapcsolatok után megerősödött bennem a hit, hogy az ő többszöri kiállása iskolánk és kórusunk mellett kövezte ki azt az utat, mely elvezetett a róla elnevezett kórusfesztiválhoz. A hangversenyen Kodály műveket énekeltünk. Ő elismerő szavakkal gratulált. A hangverseny utáni fogadáson rábeszélte tanács elnökét, Simek Árpádot, kinek a kislánya is énekelt a kórusban, hogy kérje a minisztériumnál, hogy iskolánk zenetaggazatot szervezhessen. Árpi bácsi megígérte, bebizony elfelejtette. Kodály személyesen intézkedett a minisztériumnál. Mikor megtudta, hogy a város részéről nem érkezett a kérvény, az alábbi levéllel sürgette Simek Árpádot. Kedves Simek elvtárs! Komlói látogatásom azt a benyomást tette rám, hogy ott jó talaja lenne egy zenei általános iskolának, sőt, égető szükség volna rá, mert zeneiskola már van, kiváló tanárő Tóth Ferenc személyében rendelkezésre áll, a szociális összetétel pedig egyenesen követeli. Most hallom a minisztériumban, hogy még nem kérte a tanács az engedélyt, pedig most adják ki 16 új iskolának. Kérem tehát, sürgősen terjesszék be az engedélykérést, kár volna a bányász gyerekeknek egy évet veszíteni. Az ilyen iskolák tanulmányi eredménye minden tárgyból jobb az átlagnál. Szíves üdvözlettel, Kodály Zoltán. A sürgető levél érkezésének órájában magához szívott Simek Árpád, és a kérvényt közösen megfogalmaztuk. Ennek pozitív eredményeként 1958. szeptemberében iskolánkban beindult a zenetagozat. Az eddig is kiváló elődökkel működő kórus szárnyakat kapott. Kodály pártoló támogatása, iskolánk iránti érdeklődése bizonyos védettséget nyújtott a kórusnak. Erre bizony néha szükség volt. Az úgynevezett szocialista kultúrát féltő, védő szemlélet gyakran kemény szigorral támadta, sőt, tiltotta a nemzetközileg elismert műsorpolitikánkat. Egyes kodályművek éneklését szóban, sőt, írásban is megtiltották. Megszólaltatásuknak néha kemény következményei is voltak. A Kodály pünkösdőlő Ének Szent István királyhoz Gergely Járás, Lengyel László, Angyalkis pásztorok című műveit előfordult, hogy törölni kellett a műsorunkból. Ez például rádió és zeneakadémiai szerepléseken is előfordult. Mikor az akadályoztatások ellenére kórus hazai, majd nemzetközi elismeréseket szerzett, akadtak, akik kiálltak a kórus mellett. Így a majdani fesztivál szakmai alapja mögött a város vezetősége is, például Galusz József a várostanács elnöke, majd a város párbizottságnak a titkára. 1958 után a kórus egyre gyakrabban szerepelt a magyar rádióban, a televízióban, a zeneakadémián, 1961-ben és 70-ben a debreceni nemzetközi kórusversenyen. 1961. szeptemberében Pécsi László, Kodály Zoltán apósa, behívott Pécsre, hogy Kodály Zoltánnak beszámoljak a debreceni verseny helyzeteiről. Akkor kérésemre Kodály eljött Komlóra, hogy meghallgassa a kórust. A pünkösdőlő meghallgatása után így köszöntötte a 160 tagú kórust. Gratulálok a győzőknek! Büszke vagyok rátok, mert bebizonyítottátok, hogy a bányász gyerekek is tudnak úgy énekelni, mint a fővárosiak. Mert amit a Tóth Ferenc elkezdett és csinál, az példaértékű, és adjuk ezt oda az embereknek, ezt a példát, hogy követhessék. Na hát így született meg tulajdonképpen a komlói gyermekkorus találkozó ötlete. Pontosnak tartom, hogy
elmondani azt, hogy, hogy ez mennyire nagyon nagy dolog ebben a kisvárosban, hogy egy ilyen, ilyen rendezvény létrejöhetett, fennmaradhatott. Biztosunk mindenkit arra, hogy, hogy mennyire jó dolog csak úgy magunknak énekelni, vagy, vagy együtt énekelni, vagy a kisbabánknak énekelni, vagy kórusban énekelni, úgyhogy biztatnék is mindenkit arra, hogy keresse a lehetőségeket. Szálláskerestünk, szállást néztünk, az elhelyezésükről gondoskodtunk, számoltunk, étkezéseket számoltunk, meg azokat a helyeket próbáltuk földeríteni, ahol a kórusok jól érzik magukat, tehát ahol kényelmesen tudnak aludni, legyen ez Sikonda, vagy a kollégiumok valamelyike. Ez volt a nagyon nehéz feladat. Na, aztán a, ami a gyönyörű volt, amit a város lakói is nagyon szerettek, ez amikor megérkeztek a kórusok, a fogadásuk, az elhelyezésük, innen is a felvonulás volt maga a csodálatos, amikor az egész város kivonult és kísérte a táblával megjelenő kórusokat. Nagyon sok üzemis vállalat, vízmű, erőmű, kőbánya adta a cég karbon, a céges kiskocsiját, tehát 5 személyes, és ezzel tudtuk mozgatni a zsűrit, a kórusok mellé beosztott komlói pedagógusokat, ugye ki kellett vinni Sikondára, szálláshelyre, reggel, este, szereplések után mindenkit hazaszállítani, haza Komlóra behozni, tehát ez is egy szép feladat volt, ebben nagyot segítettek ezek a cégek. Volt egy régi kollégánk, az azt mondta, hogy akkor dolgozunk jól, ha nem látszunk. És ez így is van, tehát minket nem láttak pakolni vagy futkosni a színpadon, mert minden elő volt készítve, mindent megcsináltunk. A versenyműsornak az egyik része az mind a két alkalommal itt a színházba valósult meg. Rendkívül komoly felkészülés és szervezési munkát igényelt mind a két alkalommal. A legeslegnagyobb erényének mindig azt tartották a résztvevő kórusok és az itt lévő szakemberek is, hogy hihetetlen szeretetteljes, felszabadult hangulat van a itt éneklő gyerekek a kórusok körében is, és ez a felszabadultság és az, hogy a rendezvényeket, a kísérő rendezvényeket is igyekeztünk úgy összeállítani, hogy az a gyerekek kedvébe járjon. 1 alkalommal kértük meg a mestert, hogy nekünk is komponáljon egy kórusművet. Sokak meglepetésére ő megígérte, hogy a kérést teljesíti. Még az év karácsonyára Harasztusi legénynek címmel elkészült a kórusmű. A téli szünetben megtanultuk, és 1962 tavaszán harmadszor is eljött a mester Komlóra, hogy az iskolában meghallgassa az új művet. A legmagasabb szakmai körök elismerései is bizonyára hozzájárultak a fesztivál létesítéséhez. 1969-ben Veszprémben megrendezett úttörő nagykórusok második országos fesztiválján, hol minden megye a legjobb kórusát küldhette, a zsűri a mi kórusunkat külön kiemelten értékelte. Ezután énekóráimon, kóruspróbákon gyakran megjelentek a Zeneakadémia, a Pécsi Tanárkérdő Főiskola utolsó éves hallgatói, és a Kecskeméti Kodály Intézetben a Kodálymódszer tanulmányozó külföldi kóruskarnagyok. Úgy gondolom, veszprémi szereplés értékelésének eredménye, hogy az 1969-ben Belgrádban megrendezett nemzetközi Európa Öröme című ifjúsági kórusfesztiválra a minisztérium a mi kórusokat küldte. Majd egy évre rá Celjében is mi képviseltük Magyarországot a kórussal. 1970-ben iskolánk megkapta a jogot, hogy Kodály Zoltán nevét viselje. A termés beért, hogy a szőlőtelepítéstől az ünnepélyes kocintásig
hosszadalmas, nívós munka köllött úgy ért be a termés, Hal Árpád, Fekete Pál, Bartek József, Cserháti Gyula, Pécsi Kézán át 50 év alatt. A kórus bizonyította a szakmai alkalmasságát. Az iskola a legmegbecsültebb tagozatos iskolák körébe tartozott. A város vezetősége magáéval tette le fesztivál megrendezésének gondolatát, melyre a Baranya megyei tanács művelődési osztálya Takás Gyula vezetésével rábólintott. Így a minisztériumnak nem volt nehéz kimondani az igent. 1972-ben megrendezhettük az első Kodály Zoltán gyermekkóros fesztivált. Ez még nem kaphatta meg a jogot, hogy nemzetközi címet viselhesse. A szülőtársakkal együtt végigéltük a fesztivál napjait a gyerekeinkkel mind a 4 napot, kísértük őket helyszínről helyszínre, éneklésről éneklésre, és ilyen módon vettünk részt akkora a fesztiválban. Itt a városban mindenki szervezte, minden általános iskolának az igazgatója, a karnagyja, a gyerekek. Ugye úgy volt, hogy a zárókoncert a sportcsarnokban volt. A sportcsarnok lelátóját teljesen elfoglalta a komolyi közönség, és lent voltak a placon a gyerekkórusok. És felkérték egy alkalommal a Szabó Dénest, a Nyíregyházi kórusnak a vezetőjét, hogy vezényelje el a Kodály Magyarokhoz című kórusművét. És Szabó Dénes kiment, fölállt a dobogóra, és egyszer csak megfordult. És így ide tette a kezét a homlokára, a szeme fölé, mintha keresne valakit. És akkor így csinált, hogy hát láttam én itt egy idős őszhajú mestert. Hol is? És akkor rápillantott, Feri bácsi, légy szíves. És a Feri bácsi odament, a Dénes lelépett a dobogóról, átadta a helyet Feri bácsinak, és ő vezényelt el a Forra világot. Hát ez, talán ez volt a legszebb Forra világ. Most képzeljétek el, mikor beintette a Feri 4. szólamnak a leláton ülő hatalmas közönséget. Hát én ahhoz fogható élményt még nem nagyon éltem át. A közönségnek így leesett az álla a vendégeknek a csodálkozástól, hogy hát itt az egész város énekelte a Forra világot. Nagyon sokáig a valamennyi vendégkórus ideérkező gyerekei, a komlói általános iskolák, az oda járó gyerekek családjánál voltak elhelyezve, és ez nagyon szépen is működött, mint ahogy mindvégig megmaradt az, hogy a város a tenyerén hordozta a fesztivált, olyan szeretettel vette körül. A kórusok szinte mindegyik iskolából úgy lassan-lassan eltünedeztek. Amikor már az iskolákban nem voltak kórusfesztiválra alkalmas fellépő kórusok, vagy a gyerekeket sem érdekelte, a kollégákat sem érdekelte már annyira, hogy jaj Istenem, a mi kórusunk mennyire hasonlít ahhoz, vagy a másik kórushoz. Tehát valahogy ez az érdeklődés így maradt el. Ahogy a kórusok elfogytak, ahogy az énekoktatás valahogy háttérbe szorult, került, úgy fogyott el az érdeklődés is. Évtizedek során jelentősen megváltozott az a feladat, ami egy kórusfesztivál szervezésével kapcsolatban felmerül, hiszen, mint ahogy mondtam, annak idején minden iskolában kórus működött, fellépések voltak a kórusoknak. Ma már ez nem így van, és nagyon háttérbe is szorult, én azt gondolom. A Budapesti Zeneakadémián is a csoporttársaim, az alattam fölöttem járók egy nagy része, nyíregyházi, nekem is volt nyíregyházi csoporttársam, Szabó Dénes karnagy úr keze alól. Jaj, amikor Komló jártunk a 80-as évek elején, hát az volt mindenek csúcsa. A második fesztivál, melyet 1974-ben rendeztünk, bizonyított. Míg az elsőn 3, a másodikon 5 külföldi kórus, lengyel, cseh, bolgár, német, finn szerepelt az 5 magyar kórus mellett. Ami a leglényegesebb, bizonyított a város. Szívébe fogadta a fesztivált,
a lakosság és az iskolák. Minden vendég otthonának érezte a hét domborra települt fiatal bányászvárost. Minden iskola fogadott vendégkórust. Minden iskola, még a két gimnázium kórusa is fellépett, szerepelt a fesztivál rendezvényein. Ezen eredmények után a harmadik fesztiválunk már viselhette a Nemzetközi Fesztivál címet. The festival was extremely friendly, and we were all delighted by Tóth Ferenc, his unique personality, and the high musical quality of children in Komló. The building of the Kodály school wasn't in the best shape, but everyone was so kind, and the festival was perfectly organized. És megjelentek közben, és mellettünk párhuzamosan léteztek olyan fesztiválok, amelyek akkora szakmai rangot jelentettek, egy arezzói nemzetközi kórusverseny, vagy egy nerpelti nemzetközi kórusverseny, akkora nemzetközi rangot jelentett, és annyira egészen más léptékű, hatalmas résztvevő kórus létszámokkal, és az ott elnyerhető díjak a kórusok számára akkora fegyvertényt tudtak a kezükbe adni. Amikor meghívást kaptam zsűritagként, hát, hogy mit szenvedtünk, mert ugye én javasoltam, hogy ne legyenek díjak, mert most milyen alapon adunk mi egy szolnoki kórusnak, vagy egy kaposvárinak, vagy egy külföldi kórusnak valamilyen díjat, amikor azért valamilyen szinten gyerekek ők, és hibát, esetleg hibára halmoznak, de mégis jók. És akkor kitaláltam, és azt elfogadták a zsűritársaim is, hogy legyen olyan, hogy kitalálunk témákat, hogy ez ezért kapjon egy díjat. In 2010 I was invited to be a part of the jury together with Tóth Ferenc and other distinguished Hungarian musicians. This was an honor and a wonderful experience for me. Still perfectly organized with an overall kind and friendly atmosphere. A fesztivál történetének ez is egy nagyon érdekes pontja volt, hogy nagyon-nagyon figyeltek arra, hogy milyen zsűritagok jelennek meg itt, kik ők, és bizony nem csak az volt a feladat, hogy esetleg elmondják, hogy melyik volt a legjobb, vagy a kevésbé jó, vagy hogy sikerült egy-e produkció, hanem a szakmai ötleteikkel, véleményükkel segítették a karnagyokat. Ebben hát tanácsadóként, szakmaiként, zsűritagként részt venni, hallgatni az együtteseket, azt a 25 országból érkező kiváló kórust, hát nagyon nagy élmény volt. A kórusfesztiválon a pedagógus kórus, illetve a munkás kórus közösen lépett fel, felnőtt kórusokkal együtt közösen énekeltünk. És természetesen azt gondolom, abban jó néhányan részt vettünk, amikor az összkari éneklések voltak, amikor a legvégén a Feri bácsi vezényelt. Úgy gondolom, hogy mindenki, aki korábban énekelt, vagy talán ma már, aki nem is énekel, de ismeri a műveket, énekelt a Forra világ kezdetű dalt. A fesztiválnak a támogatása az mindig független volt attól, hogy most rendszerváltás előtt vagyunk, után vagyunk, éppen Komló városában az önkormányzatnak milyen színezete van, hogy Komló városában fesztivál lesz, ez mindig biztos volt. Tehát mindenki szívügyének tekintette. Végig gondolva, hogy kiket is kísérhettem akkor, ugye elsőként azért persze Kodály Zoltán özvegyéről beszéltek, aki nagyon sokszor védnöke, fővédnöke, segítője, vendége volt a fesztiválnak, Sárika, és sokáig a legfontosabb zsűritag, vagy zsűri elnök, Kocsár Miklós tanár úr, aki ugye már nem él. Nagyon sokszor volt itt Erdei Péter tanár úr, de Szabó Dénes karnagy úr, Kollár Éva, karnagynő, és nagyon-nagyon hosszú lenne a sor elmondani. Nekem nagyon nagy élmény volt az ifjú Bartók Bélával való találkozás, hiszen az ő fogadását, azt nekem kellett megszervezni. Hát azért nem minden nap találkozhat az ember. A fesztivál napjain díszbe öltözött a város. A kórusok felvonulása, a nyitó ünnepség,
A bányásznapi ünnepségükhez volt hasonlatos. A vendégek és a zsűri tagok között a legjelesebb hazai zeneszerzők, karnagyok, zenetanárok foglaltak helyet. Bárdos Lajos, Szokolai Sándor, Kocsár Miklós, Karaj József, Balázs Árpád, Zámbó István, Sapszon Ferenc, Kardos Pál, Maklári József, Katanics Mária, Tillai Agrél, Tész Gabriella, Ugrin Gábor, Erdei Péter, Kertész Attila, Lakner Tamás, Szabó Dénes. De vendégünk volt például ifjú Bartók Béla is, és csak nem minden fesztivál díszvendégeként ott ült az első sorba Kodály Zoltánné. Csak az alapítványi formán tudott lehetőséget biztosítani arra, hogy támogatási forrásokat hatalmas arányban tudjon a fesztivál gyűjteni. Mert sem egy költségvetési intézmény, sem egy önkormányzati gazdálkodás ezeket a támogatási formákat kezelni hatékonyan nem tudta. Valójában az alapítványnak nem is annyira a szervezéssel volt a dolga, inkább az anyagiak megteremtése. Én azt gondolom, hogy ez az 50 év, ez egy rendkívül hangsúlyos 50 év volt a közösségszervezés szempontjából, hiszen ehhez hasonló sem volt Komlón. Voltak más szervezetek, akik másféle módon próbáltak meg tevékenyen részt venni a város életében, de ez a fesztivál, ez egy kiemelkedő dolog volt, azt gondolom, minden egyes megrendezés alkalmából. Annak ellenére, hogy nem volt hihetetlenül mondjuk még ötszörös anyagiakkal átitatott ez a fesztivál, de mégis azt érezte mindenki, aki idejött, hogy hazajött, hogy Komló szívesen fogadta, hogy próbáltunk évek alatt mindig megújulni. Én azt gondolom, hogy ez tehát a város otthona lett a fesztiválnak. Voltak is a fesztiválnak nagyon nehéz anyagi helyzetei, nagyon nehezen megoldható, sok-sok nehézséggel és sok-sok áldozatvállalással, nagyon sok ember nagyon sok áldozatvállalásával sikerült előteremteni az anyagiakat. Mégsem éreztük úgy soha, hogy az anyagi problémák volnának a legnagyobb akadályai a továbblépésnek. Idejön egy külföldi, és akkor megdöbben, hogy egy kisvárosban vagyunk, és akkor hihetetlen magas az a kórus kultúra, ami megszólal a színpadon. Sok külföldi fesztiválon voltam, és sok rossz szervezésű fesztiválon, még több lélektelen fesztiválon voltam, ami a Komlói Fesztivál esetében soha nem volt. Idővel ezek közül a szállás lehetőségek közül is elvesztettünk egyet, azután még egyet, egy Komlón belül is az egyik középiskolai kollégium megszűnt kollégiumnak lenni. Úgyhogy 7-8 vendégkórusnál többet fizikailag nem voltunk képesek elhelyezni. Mert ugye az élet megváltozott, ha akarjuk, ha nem. Ez a fesztiválos élet nem csak Komlón, máshol sem működik igazán, mert már a családok nem érdekeltek talán. De nem tudok jobb szót erre mondani. A nyelvi táborok mennek, meg a sporttáborok, meg a nem tudom én, ez az amaz, és a zene perifériára került. Az eddigi fesztiválokon a világ 26 országának 65 városából és Magyarországon 20 városból voltak vendégek a fesztiválokon. Most a jubileumi hangverseny után meghatottan és csodálkozva tekintek a múltba. Ez a fiatal város itt az ország déli peremén hogy tudta vállalni és szívós kitartással rendezni ezt a fesztivált? Ennek a fiatal városnak van egy erős gerince, egy egészséges lokálpatriota törzslakossága, akire építhetett a város jövőt. Az iskolák, a város közművelési intézményei most is, mint mindig, vállalják a rájuk váró nehéz feladatokat. Vendégkórusok fogadása, nyelvtanárok tolmácsolása, vendégtanárok fogadása, és tovább. De ezt vállalta eddig minden iskola is. Nem lehet méltó hálával gondolni az eddigi fesztiválok fáradhatatlan felelős szervezésére. Velem is kegyes volt a sors.
gazdag ajándékokkal halmozott el, akikre mindig hálásan gondolom. Csodálatos gyermekekre, akikkel minden feladatot vállalni lehetett. Olyan szülőkre, kik az iskolával és a kórussal mindig partnerként működtek együtt, és olyan csodálatos tantestülettel, mely mind egy család minden feladatot vállalt, és mindig számítottam az ő segítségükre. In 2013 we took part in the Kodály Festival in Komló, and we had a lovely time. It was very, very, very great to be there. A kórusfesztiválok közül a legfontosabbak a gyerekkórusfesztiválok. Mert a gyerekek ott kapnak indítatást, olyan élményeket, és egy dózisban kapják ezeket az élményeket, amelyeket tovább tudnak vinni. És a további életükben az éneklés szeretete megmarad. Az ifjúságot újra vissza kellene csábítani a kórus muzsikához, a kórus énekléshez. És azt látjuk, hogy a világ folyamatosan változik, meg kell találnunk azt az utat, amivel az érdeklődésüket a fiataloknak felkelthetjük. The Children Chorus Festival in Komló is a great example of what dedicated people can achieve, also in a small city with limited resources. Our favorite experience in Komló was, I think, I'm not sure, but I think it was this special moment after the rewarding ceremony in the sports hall. We had the invitation singing together the national anthem of Hungary. Őszinte elismerés illeti a város vezetőit, a Kodály Zoltán Nemzetközi Gyermekkórus Fesztivál alapítványát is, hisz a bányák bezárása után a város egyre nehezebb gazdasági gondokkal küzdött. Jó érzés tudni, hogy szeretett városunk örök szép emléket ültetett több ezer felnőtté cseperedett ifjú szívébe Amerikától, Szentpétervárig, Tajvantól, Izlandig, Finnországról, Ciprusig, Izraeltől, Norvégiáig. Ők, ha Magyarországról hallanak, nekik nem Budapest, hanem mecsek kanyargos utcairól, lépcsőiről érdekes kisváros jut eszükbe, ahol családként fogadták őket, hol utcán és téren zengett a dal, és baráttá lett egymástól több száz, több ezer kilométerrel élő, mosolygó fiatal. A város szívügyének tekintette ezt a dolgot, és mindenki, aki a rendezésben részt vett, vagy csak egyszerű érdeklődőként, vagy szülőként eljött, hogy meghallgassa azt a muzsikát, amit megszólal, azok egymással is ugye eléggé baráti viszonyban voltak, és igyekeztek ezt kiterjeszteni a városba látogatók felé is, vagy éppen mi felénk, zsűritagok felé. Tehát mindenki kedves volt, barátságos, és azon igyekezett, hogy ez minél jobban sikerüljön. The choir long time spoke about this festival, because it was a highlight in their existence. We did a lot of things also here on television and for the Queen, and it was beautiful to do. It were also very special moments, but winning this prize in Komló and being in Komló in this warm environment. A teltházas templomi hangversenyen együtt emelkedtünk meg a komlói közönséggel abban a magas művészi színvonalban, amit ma Magyarországon legmagasabb rangban a nyíregyházi gyermekkar képvisel. De tudjuk, és a felvételek igazolják ezt, hogy Tóth Feri bácsi idején bizony a komlói kórus ugyanezt a repertoárt birtokolta, és ugyanilyen nemzetközi helyszínekre ment ki, és ugyanilyen díjakat birtokolhatott a hazai és a nemzetközi versenyparondokon. Tehát azt mondhatjuk, hogy itt egy olyan fantasztikus gazdag gyökérzet van Komlón, amely egyenrangú, egyenértékű, a világ legmagasabb színvonalú gyermekkari műhelyeihez, lásd Nyíregyházához és más helyszínekhez. Ide mindig tényleg azért jött mindenki, mert jól érezni akarta magát, és jól is érezte magát. Tehát akár családnál volt, akár teremtettünk neki más lehetőséget, alvásra, étkedésre, de nem az a harakéri verseny,
amit én Európában vagy a világban állandóan tapasztalok. Nem sok gyerekkórus fesztivál van a világban, ami kifejezetten csak gyerekeknek van. Viszont vannak úgynevezett kórusversenyek, ahol különböző kategóriákat rendeznek, és nyilván gyerekkórus kategória is van. Számomra mindig a gyerekkórus kategória volt a legizgalmasabb, legérdekesebb. Ugye, hogy a gyerekek a saját kultúrájukat hogyan tudják átadni, hogy élik meg a saját kultúrájukat, és ez ráadásul a tisztaság, a naivitás, ami a gyerek hangban jelen van, ugye nem véletlenül Kodá is erre építette az ő fantasztikus zenei nevelési koncepcióját. Az iskolából milyen dal, milyen zene hangzik ki, mert az meghatározza a jövőt. A záró koncerten évtizedek óta mindig ugyanaz a gondolat telepszik rám, amikor a sportcsarnokba több száz csillogóhangú gyermek ajkán megszólal a csodás kánon. Berzsenyi Dániel ma is aktuális gondolata. Ébresz fel alvó nemzeti lelkedet. Nem sokaság, hanem lélek. Szabad nép tesz csoda dolgokat, nem tud ellenállni a leláton ülő közönség, egykori kodályosok, szülők, nagyszülők, és énekelni kezdenek. Szabad nép, és az angol, amerikai, kínai, tajvani gyermek magyarul énekli. Szabad nép, megrendítő élmény. A külföldi felnőttek állva hallgatják, mi történik itt, leszakad az ég, vagy kitárul. Nem, itt csak az történt, hogy a zene, a tiszta zene megmutatta, hogy lehet egymást átölelő szeretettel összefogni az emberiséget. A lelátón ülő szülő, nagyszülő felnőtté cseperedett kodályos, a városat pozitívan, aktívan szerető polgár halván a szárnyaló hangot nem akar kimaradni az örömből. Ők is dalra fakadnak. Szabad nép, szabad nép. Nem lehet véletlen, hogy a fesztivál sikereinek elismeréseként a Pécs-Baranyai Kulturális Kamara két alkalommal is nívódíjat ismerte el a fesztivált. It was nice to see that there was really seriously taking the children very serious, and it was an approach that was very comfortable for me. Igazság szerint egy ennyire szép dolgot és felemelő dolgot nem lenne szabad abba hagyni úgy, hogy nem adtuk tovább a gyerekeinknek és az unokáinknak. Itt már csak az a kérdés, hogy a gyerekeink és az unokáink szeretnék ezt továbbvinni, vagy más formában megvalósítani, ahhoz viszont nekik teret kell adnunk. Ez egy nem olyan távoli múlt, nem 50 évig kell visszamennünk, csak 10-20 esztendőig, hogy felfedjük és felfejtsük, hogy mi minden kell ahhoz, hogy Komlón újra visszatérjen az a minőség és az a világhírű színvonal, amit Feri bácsi és Kodály Zoltán közösen plantáltak itt az 50-es évek végétől Komló városában. Hát ha még egy kicsit ki lehetne tartani, én azt hiszem, hogy az a parázsa hamu alatt még, ha megmaradna, akkor még egy 10 év, és ez lendületet kapna. Mert az ennaktatás is lendületet fog kapni, ez meggyőződésem, de különben minek élünk a földön. Szeretném megköszönni Tóth Ferencnek a csodálatos élményeket és a meleg barátságot. Svéd barátodtól Bó. Mostanában egyre gyakrabban jelenik meg emlékeim közt egy 80 éves élmény. Bejáró diák voltam Dombóvárra. Hajnali vonattal indultunk, késő este érkeztünk, fáradtan. A szuszogó kis gőzmozdony a két kopott kocsival befutott az állomásra, a kalauz leszállt. Komló, végállomás. Hallom most is. Ez most is így történik.
De ugye, a végállomás, a nincs tovább, az csak a vasútvonalra vonatkozik, városunkra, Komlóra, és a fesztiválra nem. A bányák bezártak, a munkahelyek ezerei megszűntek, sokan vándoroltak el, sok az üres lakás, de nekünk ez a város több, mint munkahely, mint lakás, mint fedél a fejünk felett. Ez az otthonunk, ez a szűkebb hazánk. Nem a városból élünk, hanem a város él belőlünk, általunk. A 3000 lélekszámú kis településből mi építettünk fesztiválokkal Európa hírűvé nőtt várost. De jó lenne, ha mindenki, aki ezt vallja, ki részese volt, és makacs elszántsággal küzd városunk fölépüléséért, továbbra is kiállna a fesztivál további működéséért. A város jövője, mint ahogy a fesztiválé is, a mi kezünkben van. Hát legyünk szabad, felébredt, megerősödött nemzeti lélekkel küzdő, csodákat teremtő nemzet. Hát ez történt az elmúlt 50 év alatt. Ami itt történt, arra büszke lehet az iskolánk, városunk, sőt az egész ország. Ezt a fesztivált tisztelték és becsülték. Amerika, Kanada, Ausztrália, Japán, Kína, Európa csak nem minden országából voltak itt kórusok. Úgy gondolnak Komlóra, mindegy nagy múltú városra, pedig mi csak fiatalok vagyunk. De mélyek a gyökereink, és remélem ezeknek a mély gyökereknek még lesznek csodálatos, illatozó virágai.